Na szevasztok srácok, újra itt egy unboxing videóval. Egy pillanat, kicsink volt szar a fény. Na, mindjárt jobb. Ez így jó. Hoztam nektek, ahogy megígértem, egy webkamerát. Így. Árát beszedem. Ne zavarjon senkit. Így. Hát, mit mondjak el kulla. Egy alacsony kategóriás 720-as HD kamera, 3,7 megapixeles, Noise Cancellation, nem tudom mit jelent. Meg is nézem. Fordító. Magyarul nincs rajta. Noise Cancellation. Zajcsökkent. Jaha. Úgyhogy zajcsökkentéses mikrofonja van. Gyors és könnyű HD videó. Na de mindegy. Nem hoztam be magamnak kést. Az a szívás. Egy pillanat. Na, itt is a jó kis céges késem. Akkor nézzük, hogy is néz ki. Most, mikor órája voltam üzletben. Na már megyek kővenni cigit, kaját, ilyesmi. És mondom, akkor vegyünk egy ilyen használati útmutató. Aha, magyar. Zajszűrő mikrofon. Rögzítő karák. Aha. USB és igen. Jó. Tehát aha. Tehát úgy kell letölteni hozzá a szoftvert. Nincs hozzá CD. Igen. Nagyon kicsi okos megoldásos. Jó. Ez ilyen pici. Én azt hittem, ez nagyobb. Ez nem kell. Ez sem. Ekkora. Így. Levesszük róla ezt a csomagolást. Még kicsinyelem. Jó van. Igen. Csomagolással nem spóroltak. És ilyen. Ez a rögzítő. Nem annyira merev, de gondolom azt szerintem azért ez megtartsa. Rá is van írva.
Ott van Creative 720p. HD 720p. És ennek mi is a neve? Creative Sync Lycam. Ja, Creative Lycam Sync HD. Itt. Creative, a márka, és itt van, hogy minden egyszerű. Lycam Sync HD. Az az, amit itt biztosít nekünk 720p HD, 3,7 megapixel, és a zajszűrés a mikrofonba, amit ki is fogok próbálni. Tehát, és itt van, támogassa a YouTube-ot és Facebookot. Vagyis erre a célra van készült. Erre a célra fejlesztették ki. Igen. Van ebből még egy verzió, ami nem Sync, hanem Live HD, vagy valami ilyesmi. Nem sokkal drágább. Ugyanúgy 720-ban, ugyanúgy 720-as, ugyanezekkel a funkciókkal, csak annyi különbsége van. Mennyi? 8 euróval? Nem sokkal. Pár euróval drágább. Annyi különbség, hogy nem 3,7 megapixel, hanem 5,7 megapixelbe. Igen, 5,7 megapixel. Igen. Jó. Na, akkor mindjárt vissza is térek. Ups. Beüzemelem. És megnézzük akkor, hogy milyen. Na, ismét itt vagyok. Már azóta eltelt egy nap. Másnapon. Végigpróbáltam mindent, egyszerűen nem bírtam működésre vinni azt a webkamerát. Az a illesztett programmal volt probléma, és úgy döntöttem, hogy visszavittem máma. És holnap megyek egy másikért, amin nagy betűkkel rajta van, hogy Windows 10. Mert ez nem támogatta a Windows 10-et, mert kipróbáltam. Laptopon Windows 7 van rajta, tökéletesen működött. Hozzá se kellett nyúlnom, fölraktam egy programot hozzá, hogy megnézem, hogy tényleg működik-e, szevasz. Ment. Simán. Minden Windows elrendezett, mindent földobta magának, tökéletesen futott. Nálam Windows 10-en nem. Úgyhogy hónap megyek egy másikért. Úgyhogy azért ezt fölkerül, már csak úgy legyen. Úgyhogy mindenkinek mondom, ez a kamera Windows 10-et nem támogassa, 7-eset igen, teszt alapján 100%-osan működik 7-esen, Windows 10 nem. Ha esetleg valakinek sikerült megoldania valamilyen úton, módon, nekem nem, akkor annak az ügyes volt, nekem nem sikerült. Jó van, srácok, hát ez volt, nem tudtam bemutatni, hogyan még épp működik. Hát mondjuk bemutathattam volna a másik, de az meg nem, ez meg szar. Azon nem tudtam volna levideózni. Na mindegy, hónap, akkor várlak titeket még egy unboxinggal, majd meglássátok mi lesz. Na, csumi.